Sziasztok, én Benni vagyok, és ez itt egy újabb videó lenne. Igazából én nem is Benni vagyok, hanem Benninek az egyik jó barátja, Marci. Ugye majd az én csatornám is szerintem benne lesz a videóben, a linkben. Oké. Akkor most sima Minecrafton fogok játszani. Igen. Fölmegyünk. Itt van Brown, és itt vagyok én is. Igen. Itt van Maestro is. Igazából az én csatornám az, bocsánatot kérek majd ugye minden videómban bocsánatot kérek, hogy a billentyűzetért, csak hát szar a fraps. Ezt szerintem mindenki tudja. Meg a mikrofonom is rohadt szar. Nem kell is ugyan beszélni aim. az én csatornám. Oké. Nem mindegy. Akkor ezeket nem is hallottátok. Tehát aim. Oké. Ezen van faithfulod? Igen. Ja, tényleg. Na, fasz ilyenkor rak be. Oké. Egy játékos módba valamelyikre menjek szerinted. Ez rohadt jó. Erre megyek fel. Vigyázz kicsit, Benyus. Kösz. Ez a legjobb világunk. Oké. Akkor várjatok, kedves nézőink, kedves nézők. Hoppá. Most testom. Cégla. Ez 1.9. Hív a Barni. Mindjárt írok neki. Állítsad meg addig a videót. Gyerekek, pillanat. Na tehát akkor itt is vagyunk, közben találtam vasat. Azt kiszedem gyorsan, aztán elmegyünk. A következő részt azt viszont én fogom játszani. Igen. Csak tudjátok. Tehát, hogy én nélkülem sem maradjatok el. Csak egy kis Marcit is kell a csatiba belevinni. Ja. Aim. Nincsen. Megöljem. Valójában jó az. Elteszedek egy kicsit. Elmegyek, hozok valami kardot, csinálok valamit. Ennek a videónak szerintem az lesz a címe, hogy Random Minecraft. Ó, papa. Sorry, de én nem vagyok annyira vevő a robbangásokra. És laggolunk, ezt elnézést kérek. Valami kard hol van, Menyus? Kérlek alásom. Ha? Markácsolják. Anyád? Hol? De rohadt szép ez a világ. Hol? Viszkod be. Jó van, itt csinálok egy rohadt crafting table-t a rákba, aztán... Hova rakja? What is this? Mi ez a nyelv? Fogosak újra 1.9. Kicsit. Mi a? Mi a ez? Ott egy zombi. Te meg itt ne okizzál. Vigyázz, testvérem. De rohadt már meg. Jaj. Ó. Fuck. Kicsit laggos a Minecraft, de semmi baj. Hát ez csak a texture pack, meg a videó. Ja. Menj fel a videót. Sziasztok. Bejövünk ide. Ez az én házam. De nem jön be senki más? Attól függ ki jött. Ja. Jep. Igen, de rohadt erősen el kéne mennem. De bejött valaki hokizni. Oké, ez
Igen, én kicsit csúnyán beszélek. Ennyi. Kell a csatornára nem csak szép beszéd, hanem csúnya is. Kis dzsigolóság is. Nem benyos. Oké, akkor megyek is. Ugye még eszek egy kicsit. Szemek kicsit ki. Te amúgy hardcore-on játszod ezt? Csináljál létre azt. Igen. Akkor pillanat. Megyünk. Hol van az a bánya? Oda nézzél. Balra. Hoppá! Sziasztok! Balra nézzél. Boxoljunk velük. Balra nézzél. Még balra. Anyád! Aj! Segbe Másik kaptak. oldal. Segbe kaptak. Várjál, most nem megyek lebányászni. Ezt a PvP-zek. PvP a zombival. Skymobs mi? Figyeled, oda nézz. Nézd majd jobbra. Tudom, hogy ott van, láttam már. Csak visszamegyek a házba. De akkor hagyjatok el innen büdös faszkopi. Már innen! Ne üdd már meg, mert Skymobs. De anyádat lelőksz. Téged is akkor is megölek. Hagy. Csináljál létre, aztán nem lesz olyan. Oké. Viszont csinálok egy ilyet. Már megy. Nos, tehát akkor itt is vagyunk, gyermekeim. Ink. Kőtégla. Vagy ez nem tégla? Nem. Kell kemence. Hát, akkor meg egy édes megvéd ponton van. Oké. Úgy lesz. Nyugi vissza ezt csinálva, ez csak hát most nagyon rajolunk. Ki kell sütnünk a szarunkat először is. Ilyen az a moc. Ezt ki kell sütni? Vagy 7 percen. 3 percen. miért? Mert ez 10 percnél tovább van. Össze kell vágni? Ez 1.9. Van vágód? Ha van vágód? Fúj, ez mi? Van vidi vágód? Oké. Majd utána csapom meg. Oké, megpróbálom, csak még nekem sincs fenn vidim. Neked már van fönt? Vidi? Ja. Persze. Na mi a csatid? Pont ez. Kőkemény 7 felirat. Az nagyon durva. És milyen tartalmak vannak a csatornácskádon? Minecraft csináltam vlogot, csak azt még nem töltöttem. És mikor csináltad a vlogot? Igazából én Frapszel szoktam fölvenni, csak az szar, mert rohadt sokat kell vágnom. Mert leáll mindig, amikor leesek, vagy valami ilyesmi Minecraftnál. TF-et meg tulajdonképpen nem is vesz. Föl, tehát rohadtul kéne nekem is a bendikem. Ó, hogy a büdös lag. Oj, már, na találd már el. Ilyen nem takarékos, tehát sokat fog le videózni. Oké, figyelj, én csinálok egyet, hogy kiveszem. Bocsánat gyerekek, de kiveszem